in the super final, semi-final, 10 liter V8 Chevy Malibu versus 2 liter turbo Opel Corsa. Igor Kovacic versus Edo. Edo from Croatia, Igor from Slovenia. Még hátrébb kellene jönni a Chevy Malibuval. Úgy. Na ez fincsi lesz. Chevy Malibu 9.7, Igor 9.5. Ezek a legjobb idők. De Edo is nagyon kemény. Igor Kovacic 9.63 és Edo 9.9. Jó! Igor Kovacic nagyon profi módon, kevesebb rajcidővel, nagyon eltolta. Tehát Igor Kovacic fog majd menni Demeter Robival az első helyért.